Hello, hello, hello. Mi a helyzet, Lowland Fest? Remélem mindenki hallja, akik már rutinosak tudják, hogy most mi következik. Szeretnék mindenkit ide kérni a színpad elé, aki él és mozog a fesztiválon, mert szeretnénk elindítani a 7. Lowland Fesztivált egy kellemes kis pálinkázással, ahogy szoktuk. Úgyhogy gyertek, gyertek, megvárom mindenkit, de azért igyekezzetek, jó? Gyerünk, gyerünk! Addig, amíg ideértek, elmondok egy-két infót. Tudjátok, minden évben van ilyen Forever Challenge. Ha megiszunk X mennyiségű sört, akkor a tombola főnyereménye egy örökbérlet. Ez 4 alkalommal sikerült eddig? Úgyhogy bízok a brigádba, majd még kitűzzük a célt, hogy mennyi legyen. Nem tudom még mennyi. Lehet, hogy mondjuk 6000 korsó, vagy 6666 korsó, valami ilyesmi. Ja, a tombolákat merchfoodba lehet kapni, ezen felül nyilván majd lesz csomó nyeremény, illetve van egy másik tombolánk is, amit Facebook oldalon már olvashattatok, ilyen kis személygyűjtögetős, jegypénztárból tudtok kérni az a zsákot, utána ilyen mindenféle kurva jó mercset zenekaroktól felállva lehet nyerni, majd ezt is, ha gondoljátok, olvassátok vissza, ott van minden az oldalon. Ahogy nézem, már szépen gyülekszünk. Hogy érzitek magatokat? Meleg van? Azért isztok rendesen, ugye? Sört is? Nagyon jó, nagyon jó. Ti nem kértek a pálinkából ott? A sörsátornál? Nem, ne bénázzatok már! Ingyen szesz! Gyertek már! Hol vagytok? Dehogy szólok, meglepi. Geri, be van hűtve? Be van hűtve, bár már kijöntöttük egy 10 percet, nem tudom milyen. Legalább 40, ilyen melegben. Az lász nem pálinka. Mikor hozva pálinkát? Jó van, alakulunk. Jó van, hát figyelj, hogyha senki más nem kér pálinkát, akkor szerintem... Megiszunk egy pálinkát? Akkor elkezdjük, jó? Na, srácok, itt vannak a tálcákon, ésszel, ne lökjétek le, hogyha nagyon hirtelen elfogynak, azért még van. Úgyhogy akkor lehet kiosztani, oké? Bazsi, oszthatod. Kezd el. Helyes, Lowland. Majdnem jó, csak kicsit halk. Jutott mindenkinek pálinka, vagy öntsünk még? Ó, van ott még. És kacok itt oldalt, locsoltok mi 2 pár pálinkát? Csak megvárunk már mindenkit. Igyál már, 3 éves vagy, basz! Meg ne idd, ilyen verbálisan kocintunk. Ne várjál, hogy Basz meg, Balázs! bunkok kapnak még egyet, akit megint. Nyilván. Várjál, gyorsan töltenek a srácok, még aztán még adunk, jó? Nem tudom, hogy állnak, de gőzerővel van, hogy locsolják a pálinkát, szóval nagy túlban ennyi nekik. Ügyes! Hallod? Amíg töltenek pálinkát, elmondok még egy relatíven fontos infót. Tavaly volt bele nyilván egy kis atrocitás ott lent a parna, ilyen faszlóbálással, meg ilyen hasonló. Ez idén úgy se lesz. Minimális szabály kell betartani, nyilván nem kell faszlóválni, meg annyira megkértek a lenti vízimentők, szép nagy darab ember, úgyhogy azért nem árt neki jó szót fogadni, hogy ott oldalt árnyékba kell majd szeszelni, nem közvetlen a parton, de kb. Ennyi. Ez csak egy kis információt, nem buligyilkos a hangulat, csak el akartam mondani. Na, hogy álltak a töltögetéssel? Mindjárt kész. Oké. 2 perc, az kurva sok ám. Az a 2 perc. Ja, tényleg, remélem valaki videóz most, ugye? Nehogy is. Mert a Duma Robi, biztos ismeritek, Ultimátumnak az énekese, attól fél, hogy mivel ők az utolsó zenekar, hogy nem lesznek rajtuk majd elegen. Hát Még mit szóltak ezt, hogy szerintetek lesz elég ember a Ultimátum koncerten? Jó, mert ezt majd elküldjük most neki, hogy megnyugodjon. Hogy biztos, hogy jó buli lesz. Már megjött a legnagyobb Ultimátum fan is. Ott van az. Nagyon jó. Szerintem mindjárt megvan az a kövi adag, aztán megisszuk, aztán...
Hát... De mégis ráérni már azért még 12 perc van a bulig. Na? Szedjétek, vigyétek. Illetve közérdekű információ, ugye ha szétnéztetek a Bercskútba, 2 pólómán ott van, de úton van a harmadik, meg a rövidgatyó is, úgyhogy valamikor egy ilyen 1-1,5 óra az is elérhető. Tábort vesztett, hogy fosztél. Jó, még mindig ott vagyunk. Na, Úristen, Jézuske, Úristen! Dungattó koncerten megvan még mindig. Miért mondtad el, hogy Csilis? Lehetett olyan is. Van olyan is. Nincs. Akkor te iszod meg Balázs? Neked van 3, azt szép. Arra még valaki? Szerintem még van egy csomó pálinka, azért ne bénázzunk már. Na. Hallgassatok Vikingre. Feri, ide fordul, ott. Itt még vannak többen. Feri, hogyha nem bírod szétosztani, akkor neked kell meginni mindet. Azért a lópatnak is van ám vége. Igyatok már, bazd meg! Mi van már, emberek? Na, pálinka, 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 pálinka. Tűnös a fej, oké, értettem, igenis. Na, már csak 10 percig hátra, de azért nem húzom addig, úgyhogy akkor srácok, megkezdjük a 7. Lowland Festet. Gyere ide, bazd meg! Egészségért, ne! Azért majdnem meleg. Na akkor 3-ra, egy kurvány Lowlandet, oké? 1, 2, 3. Köszi, 16-10-kor kezdődik a buli. Nagyjából